Köszöntelek benneteket a következő egészségnevelés előadásunkon. Amint már sokan tudjátok, én Drávai Zorka vagyok, a Szegedi Tudományegyetem orvostan hallgatója, most éppen már a végzős évemben, és a mai alkalommal egy epilepszia előadást hoztam nektek. Nem fogunk nagyon a részleteiben menően beszélgetni az epilepsziáról, az egy kicsit több időt és több energiát igényelne, mert nagyon-nagyon sokat lehet erről a betegségről beszélni, hanem egy alapvető tájékozottságot szeretnék nektek adni arról, hogy mi is ez a betegség, hogy néz ki körülbelül, milyen fajtái vannak, és hogy mi mit tudunk tenni, illetve hogy úgy a társadalom hogy viszonyul ehhez a dologhoz konkrétan. Úgyhogy nézzünk is meg ugye először, ahogy szoktuk kezdeni, magát a definíciót, hogy mi is ez az epilepszia. Itt látjátok magát a definícióját, ugye egy olyan ideggyógyászati, vagy hogyha valaki egy kicsit orvosabban akarja megfogalmazni, akkor ideggyógyászati betegség, ennek egy gyűjtő neve, amelyeknél az a lényeg, hogy az idegsejtek egy úgynevezett hiperexcitációba, vagyis egy ilyen felfokozott állapotba kerülnek, vagyis egyszerre sülnek ki, hát ez egy kicsit ilyen konyhanyelvű megfogalmazás, de itt lehet a legjobban érteni a dolgot. Jó, tehát erről van szó. Mindjárt megbeszéljük, hogy ennek milyen formái vannak. Ugye maga az epilepszia az a betegség, amiről ugye beszélünk, és ez a betegség, tehát erre a betegségre az jellemző a legjobban, hogy úgynevezett epilepsziás rohamok jönnek létre, ezeknek az idegsejt kisüléseknek az eredményeképpen. Nagyon változatos megjelenésűek lehetnek ezek az epilepsziás rohamok, majd a csoportosítást ugye mindjárt megnézzük, kétfelé lehet, két fő csoportra lehet ezeket a rohamokat, illetve magát az epilepsziát is csoportosítani, és azokon belül is rengeteg féle fajta rohamot tudunk megkülönböztetni. Ezeket ma nem fogjuk részletezni, csak egy nagyon átfogó történetet nézünk meg belőle. Oké. Jó, hát ez egy kis kép, hogy ugye ott az idegsejtek, ahogy kisülnek. Jó, na, ahogy mondtam, most a csoportosításáról fogunk beszélni. Két felé lehet csoportosítani. Én általában arról azt szeretem, hogyha rohamokról beszélünk, tehát a rohamokra gondolunk ebben a csoportosításban. És akkor azt beszéljük, hogy van egy úgynevezett fokális roham, mindjárt megbeszéljük, hogy ez micsoda, hogy maga mi a jelentése. Ez azt jelenti, hogy csak egy idegsejt csoportot érint. Tehát van pár idegsejt egymás mellett, amik ott szépen egymás mellett ebben a felfokozott és hiperexcitált állapotban vannak. Ugye ezek között, a fokális rohamok között vannak olyanok, amik tudatvesztéssel járnak, ez azt jelenti, hogy elájul a beteg, mondjuk ez egy kicsit megint nem teljesen pontos, de mondjuk így, jó, tehát tudatvesztéssel, és van is olyan, ami nem tudatvesztéssel jár, tehát amikor akár még kommunikálni is lehet vele maga a roham közben. Jó, ezek elég egyedi dolgok, tehát ezeket nem nagyon szeretném részletezni. És nagyon fontos, hogy kialakulhat belőle a generalizált roham, ami nekünk a másik csoportunkat fogja képezni. Na de mi ez a generalizált roham? Ugye megbeszéltük, hogy a fokális az csak egy idegsejt csoportot érint, a generalizált az pedig azt jelenti, hogy a teljes agyat, tehát a teljes nagy agykérget fogja érinteni. Ez mindig tudatvesztéssel jár. Ugye a fokális az járhatott tudatvesztéssel is, meg nem is, ez viszont mindig tudatvesztéssel kell, hogy járjon. És amit az epilepszián úgy beszoktak azonosítani az emberek és a laikusok, az ez a legismertebb formája. Régebbi terminussal úgy mondták, hogy Grand Mal roham, vagy klónusos generalizált nagy roham. Nem kell feltétlenül tudni, hogy mit szól erről. Viszont, hogyha mondjuk filmben láttatok ilyet, vagy hogyha az epilepsziára gondoltok, ugye ezt
ezt a rohamot ismerik a legjobban az emberek, majd mindjárt megbeszéljük, hogy ennek nagyjából mik a tünetei. Na, itt látjátok ugye ábrázolva, amit az előbb megbeszéltünk. A fokális, ugye, ott van a fokális rohamok, ott látjátok, ott egy pici csomóban egy idegsejt csoport fog működésbe lépni, és itt a generalizált, ez pedig látjátok az egész agy a piros a kis alakunknak, szóval ez maga a generalizált, hogy az egész agykéreg hiperexcitált. Jó, na, ha most ugye csoportosítottuk, hogy milyen formái lehetnek a rohamoknak, akkor hát mi okozhatja magát ugye az epilepsziát? Nagyon jó kérdés, ugye ezt minden betegségnél általában feltesszük, mert hogyha tudjuk, hogy mi okozza, akkor lehet, hogy tudjuk, hogy lehet megakadályozni a kialakulását. Na most nagyon sokféle tényező szerepet játszik, ami feltételezett tényező. Nem mindig tudjuk, sajnos, hogy mi történik, viszont vannak olyanok, amiknél igenis tudjuk, hogy mi miatt alakul ki, ezek azok, amik másodlagosan alakulnak ki. Most mondok erre egy példát, például, hogyha valaki kap egy stroke-ot, ugye ezt egy előző előadásban megbeszéltük, hogy ez micsoda, hogyha valaki kap egy stroke-ot, és túléli, jobb esetben, akkor ezek után, a stroke-ok után nem törvényszerű, de előfordulhat, hogy valaki epilepszia beteg lesz. Megváltoznak úgy az agysejtek, illetve az agyszövet, hogy ez utána későbbiekben egy epilepsziás betegséget fog kialakítani. Hogyha valakinek agytumora van például, főleg fiataloknál lehet ez az első jel, hogy valakinek epilepsziás rohama van. Természetesen ezt mindig ki kell vizsgálni. Ezek a ritkább esetek, ezek a másodlagosan kialakult epilepsziák. A legtöbb ismert epilepsziás a hétköznapban, nekik sajnos nem tudjuk, hogy mi a pontosan az oka. Ez lehet genetikailag meghatározott, lehet, hogy mondjuk csecsemőkorában volt valami olyan betegség, ami utána később ezt kialakította. Még az is lehet, hogy még magzati korban, amikor az anyuka pocakjában volt, akkor történt valami a fejlődése során, és emiatt alakult ki. Ezeket nem tudjuk pontosan. Itt nem feltétlenül ez lesz a kezelésnek a megoldása. Jó, itt gyerekeknél, meg hát ugye később a gyerekeknél kialakult epilepsziában sok az epilepsia szindróma, és az a lényeg, hogy ugye ezek a gyerekek természetesen felnőttek lesznek, és utána felnőtteknél is ugyanez az epilepsia szindróma megmarad. Jó, tehát ez nem azt jelenti, hogy csak gyerekeknél létezik epilepsia szindróma, hanem általában akik gyerekek epilepsziával diagnosztizáltak, ott lehet egy epilepsia szindrómát is diagnosztizálni. Na ez az ábra kicsit összefoglalja, amiről eddig beszéltünk. Ugye ott látjátok, ott pont egy roham közepén van a kis figuránk, ott az agyan nagyon rosszul érzi magát, és ott van a kis idegsejtje, ami eléggé meg van zizülve, mert éppen ezt a kisülést végzi. Jó, tehát ez maga itt megmutatja. A másik oldalán magának az ábrának azt látjátok, hogy milyen tünetei lehetnek ezeknek a rohamoknak. Ugye úgy nem igazán tudja, hogy hol van, merre van, mit csinál, lehet, hogy a beszéde megváltozik, az izmai megváltoznak, kicsit feszesebbek lesznek, ezt hívják tónusos, klónusos történetnek, amit ugye az előbb beszéltünk a nagy rohamoknál, akkor eleshet, elveszteti az eszméletét, lehet rángatózás, az, ami szerintem ez egy tök ijesztő dolog, ez hogyha valaki ennek szemtanúja, az mindenképpen megdöbbentő tud lenni. Elharaphatja véletlenül a nyelvét, mert hogy nincs magánál, illetve a székelés és a vizelése az hát sajnos önként el tudja ilyenkor ereszteni, ezek azért elég ritkák, ezek a nagy rohamokra jellemzők. Jó, nagyon sok fajta roham van olyan is, amikor egyszerűen és szimplán csak elbambul valaki, és hiába szólnak hozzá, nem fog tudni kommunikálni, vagy visszaválaszolni. Jó, ott alul ezeket a rizikótényezőket nagyjából megbeszéltük az előbb. Oké. Na, milyen problémák lehetnek ennél az epilepsziánál? Miért fontos erről beszélnünk? Sajnos nem lehet szűrni a történetet.
Ugye mit jelent maga a szűrés? Ez a szűrés az azt jelenti, hogy van egy vizsgálati lehetőségünk arra, hogy még mielőtt bármilyen tünete lenne a betegnek erre, még azelőtt mi ezt tudjuk diagnosztizálni. Na most ez sajnos nem lehet. Nagyon sok ilyen betegséget nem lehet, de van, amiket lehet. Ugye például a tumoros betegségeket, például mondjuk, hogyha ugye a lányoknak egy bizonyos életkor után évente el kell menni mammográfiára, az ugye az emlő daganatnak a kiszűrésére való. Na most ezt nem tudjuk így szűrni. Úgyhogy ez már egy hátrány. Ugye a változatos tünetek, ahogy mondtam, tehát nagyon-nagyon sokféle tünetek lehetnek, a változatos tünetek miatt nehezen derül ki maga a betegség, hogy epilepsziás maga a beteg, vagy nehezen merül fel maga a gondolat is a szülőkben, vagy az orvosokban, hogy itt valami probléma van. Ugye fontos, hogy magukat a rohamokat lenne jó látni, és olyankor kellene vizsgálni a beteget, de hát erre sajnos nagyon-nagyon kevésszer van lehetőség, mert annyira kiszámíthatatlanul jönnek ezek a rohamok, hogy nem feltétlenül fogja egy hozzáértő azt látni. Nagyon szeretjük azt mondani, hogy egy úgynevezett heteroanamnézis nagyon jó szokott lenni az epilepsziás betegeknél, ami azt jelenti, hogy nem a beteg, hanem valaki, aki szemtanúja volt, vagy szokott lenni a rohamoknak, ez általában ugye gyerekeknél a szülő, vagy az iskolában a tanár, vagy a barátok, később felnőtt korban a párja, vagy férje felesége, ugye aki közel áll hozzá, és szokta érzékelni ezt a rohamot, azok mondják el, hogy mi történik a roham közben, mert lehet, hogy ugye beszéltük, tudatvesztéssel jár, és ő egyáltalán nem emlékszik semmire a rohamból. Tehát ezért jó, hogyha van egy valaki, kívülálló, úgymond, aki nekünk tud információt szolgáltatni, és az, hogy mi történik a beteggel a roham közben, hogy néz ki az a roham, az majd a későbbiekben nekünk segíthet a diagnózis felállításában, hogy az epilepszián belül milyen típusú epilepsziával van dolgunk, és utána ezt szépen majd a kezelésben is végig tudjuk vinni. Lehet a rohamoknak bizonyos előidézőjük, ami a legesleggyakoribb, az a villogó fény, a stroboszkóp. Biztos sokszor látjátok, hogyha mondjuk tévében valami reklám van, vagy néztek valami videót YouTube-on, vagy nem tudom, néha, ahol ilyen nagyon erős villódzó fény van, ott ki szokták írni, vagy általában ki is kell írni az elején, vagy valami leírásban, hogy ez bizony az epilepszia betegekre fokozottan veszélyes, és erre figyeljenek, hogy azok azt általában nézzék meg. Hát hol találkozunk még ilyen stroboszkóppal? Ugye diszkóban. Illetve, amit még szoktak mondani, hogy van egy olyan jelenség, hogyha naplementekor mész az autóval viszonylag gyorsan, és az útmenti fákat figyeli az ember, az is tud egy ilyen villogó fény effektust előidézni, és például ez is ilyen lehet. Hangingerek is, de igazából elég sok minden lehet. A legtipikusabb ez a villogófény történet, mert az valószínűleg valami generálást csinál ugye az agysejtekben, és akkor úgy fog kialakulni. Lehetnek megelőző jelei is, például sokszor van az, hogy ilyen furcsa szagokat, vagy nem létező szagokat éreznek ezek a betegek, és az előjelzi, hogy nem sokára lesz egy rohama. Tehát ezek ilyen kicsit ilyen érdekes dolgok, de ezek azért segíthetnek abban, hogy mondjuk felkészüljön arra, hogy most itt egy roham következik, vagy szóljon valakinek, aki tudja, hogy majd, hogyha ő rohamban, tehát hogyha rohamozik, akkor mit kell majd neki csinálnia. Jó. Na, kiderült, hogy epilepsziás a betegünk, minden rendben van. Mi történik, ha megvan a diagnózis? Ugye nagyon fontos, és erre szeretném kikerekíteni majd ezt az egész előadást, hogy nagyon sokszor félelem övezi ezt az egész betegséget, ez az úgynevezett negatív stigmatizáció. Ez a történelem során végig jelen volt az emberiségben és a társadalomban. A történelemben nagyon érdekes, már az ókortól kezdve ismerik ezt a betegséget, előfordultak ugyanilyen rohamok az embereknél, de akkor még ugye nagyon régen, főleg a hit volt, nem a tudománya a fő
vezető, és ugye ott például azt mondták, hogy biztos a démon szállta meg, vagy az ördög, és azért van rohama. És érdekes módon, hogy persze alakult az egész nézete a társadalomnak a minden téren, de azért mégiscsak valami negatív benyomás maradt meg az emberiségnek erről a betegségről. Nem azt mondom, hogy mai nap is biztos azt mondják az emberre, hogy megszállta az ördög, mert epilepsziás rohama van. Vannak olyan harmadik világbeli országok, ahol lehet, hogy tényleg így van. Viszont még mindig félünk ettől a betegségtől, sokkal kevésbé tudjuk elfogadni, mint mondjuk egy magas vérnyomás betegséget. Pedig körülbelül ugyanaz a történet. Ugye fontos, hogy sokban korlátozhatja a pácienst, és ez is egy negatívum ennek az egésznek. Na, mikben korlátozhatja? Az autóvezetésben. Nem vezethet autót egy olyan, akinek bármelyik pillanatban lehet egy nagy rohama. Az iskolában ugye az odafigyelés, illetve az, hogy ténylegesen ott tudjon lenni, és félelem nélkül tudjon részt venni az iskolai tevékenységekben, ugyanez a munkahellyel, és a párkapcsolat, és a sport, tehát hogy mindenhol megvan a veszélye annak, nem csak az, hogy maga a roham lesz, hanem hogyha mondjuk sportol, például azt mondom, hogy úszik, és közben lesz egy nagy rohama, akkor körülbelül 2 másodperc alatt bele is tud fulladni a medencében. Tehát, hogy ezek nagyon-nagyon-nagyon veszélyes dolgok, és általában aki kap egy tipikus diagnózist az epilepsziáról, azok általában valamitől el lesznek tiltva. Tehát nagyon sok olyan pácienssel lehet találkozni, aki mondjuk epilepsziás, és nem lehet jogsia, mert nem lehet, mert az orvos azt írta le a papírra, hogy nem lehet teljesen jogosan, de ez azért mégiscsak gátolja őt egy normál életvitelben. Én mindig azt mondom, hogy nehéz erről a betegségről beszélni. Legszívesebben szerintem a betegek nagy része nem is osztja meg azt, hogy ő ebben a betegségben szenved, de a tanároknak, a családtagoknak, a közeli ismerősöknek, akikkel mondjuk elmegy együtt az ember moziba, vagy heti rendszerességgel, vagy összejárnak, elmennek bulizni, azoknak igenis jó tudni róla, mert hogyha bármi baj van, akkor ők fognak tudni segíteni, mert ők tudják, hogy mi történik vele, mert egy vadidegen nem fogja tudni, hogy mitől esett össze az utcán. Tehát, hogy ez egy fontos dolog, hogy érdemes megosztani természetesen olyanokkal, akiknek joguk van ezt tudni. Jó, ugye itt a stigmatizációra tényleg kihegyezve ezt a dolgot, nagyon nehéz annak, aki ebből a szempontból ki van rekesztve. Egy kirekesztettségérzés, az depresszióba fulladhat, nagyon sok minden más problémát is, pszichológiai problémákat is okozhat ez a történet, úgyhogy főleg a közeli hozzátartozókról, akikről az előbb beszéltünk, tanárok, családtagok, barátok, nekik a legfontosabb, hogy igenis megpróbálják elfogadni azt, hogy ő igenis ebben a betegségben szenved, ez az ő része, és ezen nem lehet változtatni. Lehet változtatni megfelelő terápiával, meg egyébek, de akkor is megvan a veszélye, hogy bármikor lehet egy rohama. Jó, és szeretném, hogyha az egész társadalom egy kicsit nyitottabban kezelni ezeket a dolgokat, mert úgy gondolom, hogy nem tudunk eleget, most a laikusokról beszélek, hogy nem tudunk eleget erről a betegségről, hogy tehát hogy szimplán is egyszerűen rá lehessen nyomni, hogy ez rossz, és így tartózkodjunk tőle. Érdemes megismerni magát a betegséget, illetve esetleg azt, aki a környezetünkben ilyen, tehát hogy epilepsziás, és akkor lehet, hogy egy kicsit könnyebben meg fogjuk érteni, hogy ő min megy keresztül, és még akár segíteni is tudunk a későbbiekben, hogyha arra kerülne, hogy Isten a sor. Jó. Na, milyen terápiákat lehet alkalmazni, és ennek mik lehetnek a hátulütői, vagy az előnyei, stb. Na, nézzük. Általában gyógyszeres terápiát szoktunk adni, ezek az úgynevezett antiepileptikumok. Rengetegféle fajta antiepileptikum van, általában megvan adva, hogy milyen típusú epilepsziára, milyen típusú gyógyszer a leghatékonyabb, de általában sajnos az a legbevettebb szokás, vagy hát az
az a vége a dolgoknak, hogy általában ezeknek kombinációt kell adni, tehát hogy több gyógyszert adunk egyszerre. Illetve nagyon sokféle mellékhatás is lehet, ugye ezt nem lehet előre tudni, hogy kinek hogy reagál a szervezete a gyógyszerre, de azért mégis ott van, hogy bármi történhet, és sajnos súlyos mellékhatások is lehetnek, de azok azért hál' Istennek elég ritkák. Műtétes megoldások csak bizonyos esetekben jöhetnek szóba, ezek, hogyha visszaemlékeztek, az elején megbeszéltek rá, az úgynevezett fokális rohamoknál és a fokális epilepsziáknál jön szóban általában, mert ott van az a kis idegsejtnyi csoport, amit, hogyha műtétileg eltávolítanak, vagy más nagyon fejlett technikákkal ezt kezelik, akkor ezt lehet, hogy meg lehet szüntetni. Van egy úgynevezett ketogén diéta, erről majd mindjárt mutatok egy képet, hogy körülbelül ez hogy néz ki. Az evés, illetve a bevitt anyagoknak a fontossága is itt feljön, hogy ezt befolyásolhatja. Azért elég ritkán szokott ez hatni, de mindenképpen segít a dolgom. Jó, a rehabilitáció ez egy nagyon nagy jelentőségű dolog, és ez a pszichoedukáció, ez azt jelenti, hogy általában egy pszichológus, vagy egy pszichológiához értő szakember egy oktatási sorozatot ad a betegnek, és egy hozzátartozójának is általában, főleg, hogyha gyerekekről van szó, vagy fiatal felnőttekről, és itt megbeszélik a betegségnek a lényegét, hogy mi ez, hogy van ez, hova teszik ezt az életben, hogy viszonyulnak hozzá, és segít egy kicsit feldolgozni ezt az egészet, hogyha ez kiderült, hogy ez a diagnózis. Úgyhogy ez egy nagyon fontos dolog, ez a pszichoedukáció, és én azt remélem, hogy a jövőben ez egyre jobban el fog terjedni az orvoslás körében és a kórházakban is, és azt is szeretném, hogyha ilyen egészségnevelő előadásokon is tudnánk ilyesmiről beszélni, mert úgy gondolom, hogy az epilepszia egy elég kieső dolog, amiről nem mindig van szó, még az egészségnevelők körében sem. Jó, ott még lent felvillant egy dolog, ugye ott életmódbeli változások, hát ugye amit beszéltünk, hogy minden, amit ugye akadályoz maga a betegség, ahhoz a betegnek viszonyulni kell, ugye az autóvezetés, a munkahely, a párkapcsolat, a sport, stb. Tehát ugye erre gondolok, mint életmódbeli változtatásokra. Jó, megyünk tovább. Itt látjátok ezt a ketogén diétát, ugye itt azt látjátok, hogy van egy food piramisunk, aminek a tetején ott vannak a zöldségek, gyümölcsök, főleg ugye a szénhidrátok, középen vannak a fehérjék, az már jóval több, ugye itt hús, tojás, sajt, stb. És a legtöbb érdekes módon az a zsírok, ugye itt mindenféle olívaolaj, avokádó, mit tudom én, mik vannak, magvak, stb. Ilyenek vannak még ott, és ez a legtöbb, tehát ez jellemzi a ketogén diétát. Hogy a zsírok vannak legtöbb. És látjátok ott alul, hogy nagyjából miket kell kerülni, főleg az ilyen finomított élelmiszereket, sört, a cukrot, rizst például nem nagyon ehetnek, úgyhogy nagyjából ez a lényeg a ketogén diétának. Hát nem rossz, de nem is a legjobb azért, tehát hogy erre is oda kell azért figyelni. Jó. Na, és akkor mit tehetünk akkor, hogyha esetleg szemtanúi vagyunk egy ilyen epilepsziás rohamnak, úgy, hogy laikusak vagyunk, ugye nem értünk a dolgokhoz, már hogy az orvosi részéhez. Lényeges, hogy nem azt nézzük, hogy úristen, ez összeesett, azt ott rángatózik, fúj, vagy nem tudom, jó? Tehát, hogy nem így állunk a dolgokhoz, vagy hogyha mondjuk rámondjuk, hogy jaj, tiszta hülye, vagy csak tetteti, vagy nem. Meg kell bizonyosodni arról, hogy ez ténylegesen így működik, hogy epilepsziás rohama van a páciensnek, vagy legalábbis arról, hogy valami nem oké, és nem direkt csinálja, mert feltűnési vízketegsége van, ez azért ritka. Jó, tehát ugye az is fontos, amit az előbb beszéltünk, hogy ugye a tanárok, a családtagok és az ismerősök, hogyha tudják, hogy epilepsziás a beteg,
akkor nagyjából azt is tudják, hogy miről szól a rohama, vagy hogy néz ki ez a roham. És hogyha ezt ismerjük, akkor sokkal könnyebben tudunk rajta segíteni. Jó, második mondat az erre utal. Na, ha roham szemtanúja az ember, akkor mit kell csinálni? Főleg, hogyha most a nagy rohamokról, ami tudatvesztéssel jár, és esetleg rángatózással, meg összeeséssel, stb. Figyelni kell, hogy ne tegyen kárt magában vagy a környezetében. Ez mit jelent? Rángatózik, és odaveri a fejét valamibe. Sokkal nagyobb probléma lehet belőle. Vagy mondjuk az összeesésnél is oda kell figyelni, hogyha esetleg ugye elájul, akkor ne koppantsa be a buksiját az asztal szélébe, mert akkor még össze is kell varni a fejét jobb esetben. Volt egy ilyen tévhit, hogy epilepsziás roham közben a betegnek a szájában mondjuk fakanalat haraptattak vele, hogy nehogy elharapja a nyelvét. Na most ezt teljesen elfelejtjük, ilyen nincs. A szájába tenni bármit is tilos, de nagyon kihangsúlyozva tilos, jó? Sokkal nagyobb kárt tudunk vele okozni, mint hasznot. Ugye ez hozzá kapcsolódik ahhoz, hogy a légutakat is biztosítani kell, és a keringést kell figyelni. Ugye ez egy alapvető BLS történet, akinek van mondjuk jogosítványa, és megcsinálta az egészségügyi is vizsgát, annak ugye ezeket tudni kell, hogy ezeket hogy kell csinálni, illetve hogyha ezek leállnak, akkor azzal mit kell csinálni. Ezt mindjárt felvetítem, hogy kicsit átnézzük ezt is. És ugye, hogyha generalizált rohamnak vagyunk szemtanúi, ugye ez mindaz volt, de hogyha tényleg biztosak vagyunk benne, és nagyon gáz a helyzet, akkor mindenképpen mentőt kell hívni. Tök mindegy, hogy elmúlt, mondjuk, hívtam a mentőt, az már egy perc múlva jó van, akkor is ki kell hívni a mentőt, mert lehet, hogy maradnak olyan maradvány problémák, amiket utána kórházban kell kezelni, illetve utána egy vizsgálatot mindenképpen kell csinálni a betegről. Itt az a BLS folyamatábra, amiről beszéltünk, ezt akinek jogosítványa van, azt tudni kell. Ugye megnézzük, hogy eszméleténél van-e, szólítgatjuk, stb. Kicsit fájdalomingert is okozunk neki. Hogyha nincs eszméleténél, és úgy tapasztaljuk, hogy nincs légzés, vagy ha van is, de eszméletlen, akkor hívjuk a mentőket. Ugye, hogyha azt vettük észre, hogy nincs normál légzés, akkor jön a 30 mellkas kompresszió és a 2 befúvás, és ez szépen váltogatva. Jobb, hogyha van mellettünk valaki, aki szintén tudja, mert ezt mindig el szoktam mondani, hogy ez 1 perc után nem fogod tudni csinálni effektíven. Tehát cserélni kell. Ezt még a kórházban is így csinálják, hogyha sokáig tart az újraélesztés, akkor igenis 1 perc után cserélnek az orvosok is, mert nem lehet effektíven csinálni sokáig. Jó, ez a 32-es arányban folytatjuk a BLS-t folyamatosan, és utána, hogyha hál' Istennek megérkezik a mentő, akkor onnantól kezdve ők átveszik ezt a történetet. Vagy ez az AED, ez az automata defibrillátor, ami most már nagyon sok helyen, főleg plázákban, meg minden ilyen közösségi épületben elvileg kell, hogy legyen. Van is egy applikáció, amit, hogyha letöltötök, akkor mutatja, hogy hol vannak ezek az AED-ek, ez egy tök jó dolog. Jó. Na, és akkor elérkeztünk az utolsó diához, mondtam, hogy nem fogom sokáig húzni a dolgot. Mi az, amit szeretném, hogyha hazavinnétek ebből az előadásról magatokkal? Ezektől a negatív stigmától próbáljunk megszabadulni. Nem azt mondom, hogy mindenkinek van, de előfordulhat, hogy még akár tudat alatt is úgy nem feltétlenül tudtál te magad arról, hogy neked van egy ilyen negatív stigmád az epilepsziával kapcsolatban, de ettől érdemes megpróbálni megszabadulni, mert sokkal könnyebben fogadja majd el az ember ezt az egészet, és akkor fog tudni csak igazán segíteni. Ezt is megbeszéltük, hogy a páciens környezet tudjon a betegségről is ez alapján tudjon segíteni, ugye. Szerintem, hogyha valakinek van egy ilyen ismerőse, aki epilepsziás, érdemes utána olvasni, főleg, hogyha még érdekel is a téma, olvassatok utána, kérdezzetek nyugodtan, csak az a lényeg, hogy a megfelelő forrásokban. Na most mik a megfelelő források?
nehéz nagyon kiszűrni. Néha még nekem is, mint orvostan hallgató, nehéz kiszűrni például az interneten, hogy mi az, ami jó forrás és hihető forrás, de azért általában, hogyha beírjátok azt a Google-be, hogy epilepszia, és kidob egy pár oldalt, akkor ott azért elég sok minden szerintem jó lehet, és arra kell figyelni, hogy például ilyen kórházi, központi tájékoztató oldalak nagyon sokak vannak, hogy azokat tök jó olvasgatni szerintem, mert azok nagyon hasznosak tudnak lenni. Jó. És ugye itt a BLS ismerete, én egyébként megmondom őszintén, hogy nem csak a jogosítványhoz kötném ezt az alapvető BLS tudást, hanem igenis már kicsikortól kezdve szinte mindenkinek meg kéne tanítani, mert igenis életet menthet a maga az, hogyha te találtál egy eszméletlen embert, aki nem lélegzik, és addig is próbálod életben tartani, még kiér a mentő, tényleg életet menthet a dolog. Hát köszönöm szépen a figyelmet, én mára ennyit szerettem volna mondani. Egy nagyon tömör előadást látotok most az epilepsziából, viszont úgy gondolom, hogy a lényegi információk benne voltak, és hogyha ezeket a dolgokat észben tartjátok, kicsit utána olvastok a dolgoknak, és van hozzá bátorságotok, hogy esetleg segítsetek a másikon, amikor ott van, akkor én remélem, hogy ezzel elértem a célomat. És hát igen, ez az Epilepsy Awareness, ez ugye a lila szalagunk az epilepsziának a színe, úgyhogy remélem, hogy mindenki egy kicsit közelebb érzi magát most már a témához, és nagyon szépen köszönöm még egyszer a figyelmet. Sziasztok!